Sziasztok! Mondtam, hogy ez a Na, szóval. Mint a videó címéből már megállapítottátok. A Forma 1-ről fogunk beszélni, egy napot elmondunk, a vasárnapi napot, mivel már felállok. harcig. Szóval vasárnapi napot. Ez úgy volt, hogy már egy hónapja várjuk ezt, nem egész évben várjuk ezt a Forma 1-et. És ugye... Végre, eljött ez a pillanat. Igen, hogy előző nap bekészítettünk mindent felpakoltunk. Másnap keltünk reggel 4-kor, hajnal 4-kor, Inkább. és És elindultunk. kurva. Elindultunk jó korán, mert ugye ott ilyen kapuk vannak. Mármint a Hungaroring körül vannak ilyen kapuk, ahol különböző helyekről bejuthatunk. Jó, hogy már ne idejük. És azért akartunk korán menni, hogy kapunyitásra beérjünk, és akkor elsők között jó helyeket el tudjunk foglalni, ugye állójegyet vettünk. Na, odaértünk olyan 6 óra 40-kor, és vártunk egy jó 20 percet 7-ig. Igen, 7-kor volt kapunyitás. Bementünk, akkor már egész pályát meg rohamozták az emberek. Nem úgy volt. Akkor mondjuk. Bementünk a kapun. Szépen kinéztünk egy helyet már, mielőtt beértünk. Beléptünk a kapun, senki sehol, egy lélek se, csak a pályabíró. Szép lassan nem indulunk sétálni. Fölnézünk megint ugyanarra a helyre, ahol menni szerettünk volna, és már a felső sor tele volt. És akkor így elkezdtünk szaladni. Nézzünk jobbra, nézzünk balra, mindenhonnan csak jönnek az emberek, futnak mint a hülyék. Jó, akkor mi is úgy voltunk, hogy jó, akkor kezdünk el mi is futni, hogy valami normális helyet az neked eljöttünk. 7 óra, 3-ra, szerintem 3-ra odaértünk, és addigra tele volt az egész. Kurva sokan voltak, már reggel 7-kor. És azt még hozzátesszük, hogy azok csak azok az emberek, akik ugye azért mentek korán, hogy ugye a jó helyük legyen. Szóval ott még volt GP3, GP2, Porsche Superkupa, és csak utána jött a Forma 1. Szóval nekünk is az végig kellett, de különben nem volt kilódás, mert nagyon jó volt. Ne rögtön már a kurva asztalt, mert magulok nem áll. Na, mi volt utána? Bementünk. Rohadt hideg volt. Hú, elmentünk így a rövid gatyában, meg egy szápólóba. Majd oda akartunk fagyni, olyan szél fújt basszus. Rohadt nagy szél volt. Kék lila volt mindenki, nagyon fáztunk. Hideg levegőt fújta. És az volt a gáz, hogy ugye olyan helyen voltunk, így látszódott Pest is, és Pest fölött annyira szép volt a ég, teljesen tiszta. Teljesen tiszta, fölöttünk nagy baszott felhő. Az csak a pálya fölött volt felhő. Aha. Kész. Körülötte végig sütött tudom. Úgyhogy ja. 4-8-tól foglaltunk a helyünket. Nem kéne becsukni ezt az ablakot? Csukja. Na. Igen. Mit hallottatok? A GP-nél. Nagy napföldet nézzel. De. Na szóval mondjad addig. Nem vagyok az. Na, szóval. Mikor kezdődött a GP? 25 vagy 35? GP3 az 14 vagy 16 körös volt? 16 körös volt,
De meglepően jó hangjuk volt, sokkal Nagyon, megépre nagyon. számítottam. Rögtön az első körbe kiestek egyetem. Eseménydús volt. GP2 majdnem ugyanez, nem kell szerintünk elmagyarázni. Porsche Supercupáról nem tudunk semmit mondani, rohadt jó hangjuk van. Rohadt jó hangjuk van, nem biztos. Nem volt semmi érdekes. Na, mert eljött az idő, múlt az idő, és eljött a pillanat, Az operációs tengeren is túl. Igen. hogy elkezdődött a Forma 1 ugye. P2. Behozták a kamiont, Már 12 valamikor elkezdődtek. Úgy minden. Nem még mire körbehozták őket kamionba. azt kezdtem elmondani, hogy jött a kamion. De az nem fél kettő. Jó. Egy haj, selfie. Ja. Legisabb, mint a T-cső. Na, szóval, amúgy a JB-s helyre gondoltam, mindegy. Ja, igen. JB. Jules Bianchi, Justin Bieber. Nem igaz? Na, szóval, elindult a Forma 1, és ugye jött egy Merci kamion, ugye? Ja. Ja. És az a versenyzőket körbeviszi egy körre a pályán, és addig ilyen interjúkat csinálnak, ilyen rövid pár kérdés, egy-kettő kérdéseket feltesznek, amit a kijelzőn látunk. Mi pont olyan kurva jó helyen voltunk, hogy a kijelző pont így előttünk volt, jó hát láttunk egy egyenest. Van célegyes államnegyedét, meg a 12-es kanyartól láttuk, vagy 11-es kanyartól. A célegyenesnek több mint a felét, majdnem addig láttuk a célegyenest, a célegyenes ráfordító kanyart végig láttuk, és ahol a box utcának a kijárata van, odáig láttuk nagyjából. Nagyon jó hely, viszont Még visszafele láttuk azért kanyarokat. Ja, azért ja, ja. mert talán a 11-es kanyartól láttuk. de különben tavaly is itt voltunk, csak akkor később jöttünk, és akkor már rengetegen voltak. És felmentünk a dombra. Hát akkor nem ott voltunk. Hát ott voltunk, csak annyi, hogy így van a domb, és mi most itt voltunk. Tavaly meg teljesen fönt a dombnak a tetején, és már alulra nem fértek. Tavaly nem csak 3-an voltunk Petivel? Tavaly 4-en voltunk. Na, arra gondoltam. Na, Na, 4-en de voltunk. akkor tavaly nem ott ültünk, hanem tavaly fönt a cél, az utolsó kanyartól szem balra. Ami volt ott egy ilyen meredek domb, akkor ott ültünk. Nem biztos. Na mindegy, elindult a Forma 1. Na most már tényleg. Elrajtoltak. Ugye azt tudni kell, hogy rohadt jót rajtolt. Ugye Azt tudni kell, hogy rajtolnak, tehát olyankor elindul a kocsi. Szóval én Kimi Räikkönen rajongó vagyok. Ő itt Alonso. Ő itt Alonzós. És ugye Kimi nagyon jól elkapta a rajtot. Ez nagyon-nagyon ordibáltak ugye a Räikkönen fa, meg a Rengeteg Räikkönen fan volt, meg Ferrari is. Ferrari, nagyon örültek. Ugye ezt tudni kell, hogy a Ferrari nagyon ott volt az egész végig. Ugyanak bejöttek a problémák, erről majd beszélünk, de az elején brutálisat rajtott mind a két Ferrari. Hozzá kell tenni, nem kapott sok figyelmet sajnos, de Alonso is hatalmasat rajtolt, ugrott is előre sokat. Volt azt hiszem egy versenyző, aki 6 helyet ugrott előre. Na? Hogy 6 helyet esett vissza? Na mindegy. Hát Hamilton 9 esett vissza. Igen, Hamilton. Hát azt tudni kell, hogy nem szeretjük Hamilton. Szóval. Nem szeretjük Hamilton. De úgy volt. A rajtot sem mondtad. Rajtok, mit mondjak rajtok? Hát még az első rajt nem volt jó, mert Ja, felálltak. ez kemény volt. Mindenki előkészült. Ugye amennyit láttunk így a közönségből, mindenki kamera, mindenki nagyon figyel, kameráz, veszi a rajtot, várjuk a rajt, és akkor elindulnak még és bemelegítők körre. Mindenki
csalódottan teszi el a telefont. Mindenki rá volt izgulva izére, hogy majd fotózunk, meg videózunk, mindenki ott. Aztán a massza rosszul állt, hogy tudom miért mondtak. Ja, massza. Azért Úgy. ez. Volt utána az első 5-10 kör ugyanúgy, úgy nagyon fülig ért a szám, minden bajom volt, ugye tehát az első Raikkonen, második, harmadik, ki volt a harmadik? Rosberg, és Raikkonen meg Vettel már kint voltak a picsába, A világpályán. világpályán. Megnézed videót. Rosberg távolodott, azt láttuk 9 másodperc Rosberg, 10 másodperc, nagyon örültem. Fülig ért a szám, minden bajom volt. Az összes körnél, az első körtől a 69. körig, amikor a Ferrari áthaladt a célegyenesen, hatalmas taps, mindenki tapsolt már, akik ott ültek, ahol mi, ott már csak mindenki tapsolt. Már aki Ferrari is volt. Hát igen. Volt az egy-két De kivétel. előttünk lévők. Egy körbe Ferrari-sok, és akkor középen egy Hamilton Drucker. És akkor így mindig, mikor így eljött a Ferrari, a taps után alkalmazott, jött a Merci, egyedül tapsolt magának szegény gyerek. Nagyon. Fölényeskednek a Ferrari drukkolók. Nagyon sokan vannak. Hát fölényeskednek. Na szóval. Na most ma jössz, te hogy Mi? Raikkonen bőjött a program. Én. Hát mit tudom én, 30 akárhányadik kör volt. Valahogy úgy. Elkezdett Raikkonen nagyon lassulni. Aztán megelőzte őt. Rosberg is Rosberg megelőzte, utána valamelyik Ricardo talán. Ricardo, utána a másik Red Bull. Fiat, na mindegy, kiment a boxba, próbálták újraindítani még ilyenek. De semmi, úgyhogy ki kellett állnia, az energia visszanyerő rendszerrel volt neki valami, úgyhogy elvesztett egy csomó lóerőt, meg is látszott. Simán ilyen GP2-es, GP3-as időket ment szerintem. De ez persze nem az ő hibája volt. Hát na igen, megint a Ferrari szart be. Hát, utána pedig, ugye visszament Raikkonen, beindították neki a kocsit, ment egy kört, aztán kiállt, és betolták őt a boxba. Én akkor ezt éreztem, legszívesebben eltöltöttem volna az egész Ferrarit, mert már tököm ki van velük, hogy Raikkonen annyi bal szerencse éri, mint senkit a világon. Nem. Az a fegy meg. Alonso-ra büszkék lehetnek az 5. hely. A büszkék lehetnek, ugye McLaren Hondával 5. hely, az nagyon nagy dolog. Következő futamot megnyerni. Jó volt benne Mack is azért. Persze, Hamilton mögöttünk végzett, Alonso mögött. Hamilton. láttam Facebookon egy olyan képet, hogy így Alonso mosolyog és mondta, hogy na kivégzett a Mercik előtt. És? Na igen. Besülünk! Besülünk. Ilyen érzés. Mit akartam? Nem tudom. Én is elfelejtettem. Utána már én, amikor Raikkonen betolták, így leültem magamnak, és azóta így vég. Ja. Nagyon egyszerűen, amilyen öröm volt bennem az első körökben, az brutálisan eltűnt, szóval ez... Raikkonen így kiesett. Leültem is nézted. És akkor a vége felé, ugye Rosberg még kiválták, Ricardo kivágta a gumiját, defektet kapott. Jövünk haza, részükre nézzük a visszajátszást, mi a visszajátszás, ismétlést. Azt mondja Gerbi, Rosbergnek mikor vágták ki a gumiját? Mikor kapott ez defekt? Hanem hülye gyerek ott jött belőttünk a boxba járatnál ültünk. Semmi. Csodálatos dolgot láttunk. Amikor jöttünk haza, egy kis mellékutcába befordultunk, és egy kerítésre sörös dobozokból ki volt rakva, hogy Rip Bianchi, és egy szív. Nagyon-nagyon komolyan nézett ki. Sörös dobozokból, nagyon jól nézett ki.
Aha, az jó. Hát, szerintem elmondtuk mindent. Amúgy sem. Hazudtak végig a hátsó ülésen. Ja, elaludtam. Leszart minden. Na jó, ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor like, ha nem, akkor dislike. Iratkozzatok fel, jó jön. Lesznek még ilyen vlog videók. Szeretnénk gameplayeket is, meg ilyeneket is csinálni, csak rossz a gépem most jelenleg. Ezért döntöttünk úgy, hogy vloggal indítunk. Ez az első videónk, remélem tetszett. Sziasztok! With